Több mint 3 milliárd forintos főösszeggel gazdálkodott Nyírbogát 2023-ban. Az elmúlt éveknél magasabb büdzsére azért volt szükség, mert csak nem másfél évvel ezelőtt rendkívüli módon megemelkedtek a város energiaköltségei. Simoné Rizsák Ildikó polgármester azt mondta, a fatüzelésre való átállással és a közvilágítás korszerűsítésével is sokat spórolt az önkormányzat az elmúlt egy évben. Önkormányzatunknak igaz, hogy erdeje nincs, csak egy minimális, de vannak fasoraink, amik kitermelésével biztosítani tudtuk a tűzifa folyamatos ellátását az intézményeinkben. Ez volt az egyik része a felkészülésnek. A másik része, hogy pont időben sikerült a közvilágításnak a korszerűsítése. Ennek következtében a közvilágításnak a számlája, még akkor is, ha fizetjük a bérleti díjat a lámpatesteknek, ezáltal nem növekedett, tehát LED-es világításra tért át önkormányzatunk, ráadásul ezek az új lámpatestek már dimmerelhetők, ezáltal a fényerő szabályozása változik. Október végén ünnepi istentisztelettel avatták fel Nyírbogáton a kívül és belül egyaránt felújított református templomot. Egyházi források és gyülekezeti adományok mellett egy magyar-román uniós pályázat segítségével sikerült megvalósítani a fejlesztést. Ez pedig a görög-katolikus templom, immár toronnyal. A városvezetés a top turisztikai pályázatán elnyert támogatásból egy kilátót épített, amely egyúttal haranggal rendelkező templomtoronyként is funkcionál. Az önkormányzat már a top plusz pályázati lehetőségeivel is élni tudott. Ennek köszönhetően hamarosan új óvodaépületben cseperedhetnek a város kisgyermekei. Ez az elsődleges olyan projektünk, ami nagy örömet szerzett az itt élőknek, hiszen intézményeink közül egyedül az óvoda az, aminek volt egyfajta felújítása, de sajnos az épületnek akkora miatt ennek teljes körű felújítása saját erőből nem volt megoldható, így a gyermeknevelés támogató humán infrastruktúra fejlesztés top pluszos projekt keretében mintegy 500 millió forintot nyert önkormányzatunk. Tovább fejlesztjük az utainknak a rendbetételét. Az élhető településen belül a legforgalmasabb utunkat, a Rákóczi utcát sikerült felújítani, mellé 4 kis közparkot alakítunk ki, illetve az élőfüves pályának a infrastruktúrális fejlesztése kerül bele. Simoné Rizsák Ildikó hozzátette, szeretnék a következő év során folytatni Nyírbogát elhasználódott útjainak felújítását. Emellett turisztikai fejlesztést is tervez az önkormányzat. A nyírség legmagasabb pontján, a Hoportyón szeretnének kialakítani egy turisztikai attrakciót, amely egyben a kerékpárosok pihenőhelyeként is szolgálna. A polgármester kiemelte, Nyírbogát része a Debrecen-Szatmárnémeti kerékpáros útvonalnak, a helyiek számára pedig büszkeséget jelent, hogy a település térségi szinten is kiemelkedő bel- és külterületi kerékpárút hálózattal rendelkezik.